Szevasztok, szevasztok! Ebben a videóban a YouTube-on megmutatok nektek egy ilyen Hunter zenét. Aki ismeri, iratkozzon fel, aki nem, lájkoljon. Be kell írni, hogy Hunter zene. És akkor itt a hivatalos AI most zene. ez a remek elektromos csavar húzókészlet csupán 6666 forint. Vamos, vamos, vamos! Vége a sulinak, itt a nyár végre. Erre a percre várok már egy éve. Pöröket a Roblox reggeltől estig. Nem érdekel senki, akinek nem tetszik. Egyből puma menüben, ami legyen. Több millió játék között válogat a kezem. Hívom a haverokat, csapassuk együtt. Nevünkben hát végén nem szegheti kedvünk. Ott is van a jó kis Steal a Brain Rot. Egy kicsit nem figyelek és mindenki szétlop. Én aztán nem hagyom, kapják rendes. No, tényleg, hagyjuk. Na, aki ismeri, az ismeri. Vagy aki ismeri, az nyomjon egy lájkot, vagy egy feliratkozást. Aki nem ismeri, az lájkoljon. Sziasztok!